Akkor sziasztok, szép jó estét kívánok mindenkinek, aki engem nem ismerne, Dimitrov Bettinek hívnak, és a ma este folyamán Kádár Gyöngyvérrel fogok beszélgetni. Egy nagyon cuki és hatékony és nagyon jó, csupa jó dolgokkal teli apróságról, amiről nagyon sokan nem is tudunk, hogy az mennyire jó. Az alapélelmiszerek között ugye ott van a tojás, amit gyakorlatilag majdhogy minden nap használunk, és a fürttojásról lesz ma este szó. Úgyhogy át is adnám Gyöngyvérnek a szót, hogy beszéljen erről, hogy miért hatékony, miért jobb a fürttojás szemben a tyúktojással. Sziasztok! Ez most egy gyors, óriási nagy kérdés lett, és így nagyjából remélem mindenkinek van legalább egy órája, mert nagyon sok mindent tudnék erről mesélni. Segíts nekem abban, hogy szűkítsük, mi az, amiről beszéljek inkább. Az, hogy milyen betegségekre? Akár azt, vagy hogy miért jobb nekem, hogyha kicserélem, vagy legalábbis a mindennapi táplálkozásba, mint alapélelmiszert, a fürttojást is beillesztem. Mi az, amitől nekem jobb lehet az egészségem, hogyha ezt fogyasztom? Alapjában véve a fürttojás az ugyanolyan, mint egy tyúktojás, kivéve, hogy icike-picike, és ilyen nagyon-nagyon kis cuki. És biztos vagyok benne, hogy nagyon-nagyon sokan láttátok már a boltokban, a polcon, feltéve akár maguknak azt a kérdést, hogy úristen, mennyibe kerül. És megvan ennek az oka. Ez olyan, mint egy icipici eszencia. Tehát egy fürttojásban 4 tyúktojásnyi vitamin, lizozim és különböző olyan anyag van, ami amúgy meg jó a szervezetnek, tehát aki nem allergiás a tyúktojásra, az ugye jó, hogyha fogyasztja, mert kell a szervezetünknek a tojás és a benne lévők, csak nem mindegy, hogy mennyi. A fürttojás ugye rengeteg vitamin tartalmaz, és mivel egy fürttojás 4 tyúktojásnyi, ezért óvatosan kell vele bánni, tehát nem is arra való, hogy most 30 tojásos rántottának nekiálljunk így első körbe, hanem inkább kúraszerűen, én azt mondanám, hogy inkább mint egy multivitamin löttyöt, vagy nem tudom, turmixot, vagy bárhogy hívod, tehát úgy lehetne inkább fogyasztani, ami a leghatékonyabb tud lenni. Mert hogy egy csomó minden van benne, vitaminok közül például, tehát az A-vitamin, béta-karotin, E-vitamin, B1, B6, B12, van benne folsav, van benne vas, biotin, C-vitamin, és utána lehet nézni, nagyon-nagyon sok minden van még, mint vitamin. De ő nem csak vitamin tartalmaz. Van benne omega-3, omega-6, telítetlen zsírsavak, nagyon-nagyon kevés kalóriában. Tehát egy fürttojás 15-16 kalóriát tartalmaz. Úgyhogy van benne például az A-vitamin tartalma, az olyan magas, tehát hogy akik így a napi lebontásban tudják, hogy mi az, ami vitaminból mennyit szabad enni, 10-nél mindenféleképpen kevesebbet naponta, mert túl sok A-vitamin kerül a szervezetbe. Mit javasolsz, hogy milyen módon érdemes egy ilyen kúrát csinálni? Mert nem igazán tudom, hogy hogyan lehetne ezt úgy felhasználni, hogy az tényleg hatékony legyen. Már gondolok itt a felszívódásra, stb. Hát a leghatékonyabb módja, hogyha reggeli gyomorra nyersen esszük. Ezt tudom, hogy nagyon sokan ilyen nagyon furcsán fogadják, hogy igen. De szerintem, hogyha azt mondom, hogy például madártej, az nagyon sok mindenkinek az akár kedvenc édessége lehet, és tökéletesen elkészíthető madártej állagúra és ízűre, ugyanis mi minden reggel úgy kezdjük a napot, hogy szépen fogok, nekiállok, leskalpolom őket, egy kis tálkába kiteszem nyersen a tojásokat, egy kis cukrot teszek hozzá,
én, mert amúgy nincs bajom a cukorral, de egyébként bármi mással ki helyettesíti a cukrot, hisz a cukorbetegeknek főleg ajánlott. Egy kis tejjel összekeveri, vagy összeturmixolja, és megissza, mint egy madártejet. És nagyon finom. És úgy maximálisan benne marad minden, ami a hatékonyságát, hogy is mondjam, tehát amitől hatékony ez a kis, igen, kis tojás, kis essencia. Például úgy, hogy a hát meg nem veszíti el ugye hőhatására, mint minden más is, ez is elveszíti. Tehát főtojást lehet enni, és a főtojás is ki tudja fejteni a hatását, de 5 percnél nem kell tovább főzni. Mondjuk indokolatlan, mert 5 percnél kemény. Úgyhogy van, aki így fogyasztja. Meg nagyon speciális az, amit mondtál, hogy nyersen elfogyasztani, és bennem kapásból felvetődik annak a problémának az esetősége, hogy nem-e véletlenül mondjuk valamilyen fertőzést össze tudunk szedni esetleg. Igen. Ugye? Igen. Tehát, hogy erről is, hogyha beszélnél egy kicsit, hogy miben más a fürtojás. Tehát, hogy szalmonellától miért is vagyunk védettek? Hát azért, mert hogy eleve a fürtojás szalmonellamentes, tehát nem kell tőle félni. És ez annak köszönhető, hogy a fürtojás igazából, mint a tyúktojás, tehát kívül van egy kálcium réteg, és belül van egy hártya, és azon belül van a fehérje, meg a sárgája. Igen. De ez a hártya, ami körbeveszi a tojást, az olyan vastag, olyan rezisztens, hogy nem tud átmenni rajta. Tehát olyan picik a pórusai, hogy nem tud átmenni rajta a szalmonella, tehát nem kell tőle félni. Nagyon jó. Úgyhogy nyugodtan lehet bátran nyersen fogyasztani, nincs vele gond. Igen, közben nézem itt, mert az interneten keresztül ugye zajlik az adás, és mindig van egy kis pici fázis eltérés, mert ugye még mielőtt elkezdtük volna a live-ot, ugye korábban beszéltünk róla telefonon, hogy lesz egy kis meglepetésed, hogyha azt esetleg elmondod, közben még ráellenőrzök, hogy hol tartunk így a dologgal. Igen, mert látom, hogy közben jövögetnek szépen föl. Jó, különben, hogyha valakinek van kérdése, akkor nagyon szívesen állok elé. Még azt szeretném elmondani, mielőtt előrukkolnék azzal, hogy mi az, amit meglepetésként hoztam nektek mára, az, hogy a fehérjéje az lizozimet tartalmaz. És amellett, hogy egy csomó vitamin van benne, ez sokkal több, mint csak vitamin pótlására alkalmas dolog ez a fürtojás, ugyanis a lizozim az egy enzim, ami természetes antibakteriális hatású. Igen. De gyulladást csökkentő hatása van. Kifejezetten ajánlott olyanoknak, akiknek magas a vérnyomásuk, keringési zavarokkal küzdenek, és már az ismerőseink között is több cukorbeteg pozitívan vélekedett, és pozitív eredményeket mutatott már fel, mondjuk kúraszerűen használják. Ez mit jelent? Több mint 2-3 hónap. Tehát azt jelenti, hogy mondjuk egy ilyen tojáskúrát, hogyha valaki elkezd, akkor esetleg a cukorbetegsége az mondhatom úgy, igen, hogy a cukorszintje normalizálódik. Hát azt, hogy elmúlhat, azt nem tudom neked megmondani, de normalizálásra mindenféleképpen. Tehát van olyan, aki bőven el tudja hagyni a gyógyszerein, akár cukorgyógyszereinek a felét is. Ez attól függ, hogy ki milyen intenzitással eszi, tudja nyersen enni, vagy esetleg fővel eszi. Ugye, ha fő, akkor egy picikét veszít a hatásából, de attól függetlenül ugyanúgy neki lehet állni egy kúrának. Glikémiás indexe nagyon jó, ezt most kaptam egy kis sugást. Az antibakteriális hatása, az antihisztamin hatása nagyon jó. Különben az interneten nagyon-nagyon sok helyen lehet találni fürtojással kapcsolatosat, és különben magyar oldalakon is találtunk, hogy mire jó.
én ezt őszintén gyerekkoromban az apukám kezdte el a fűrjeket tenyészteni, és én már most, amikor mi is már elkezdtünk ezzel foglalkozni, akkor kezdtem el utána nézni, hogy miért is nagyon jó, mert én folyamatosan azt hallottam, hogy ez nagyon jó, együk, mert nagyon jó, mert egy gyógyszer szinte, és nem foglalkoztam vele, hogy miért csak ettem, mert hogy az apukám ezt mondta. Aha, értem. Igen, mert mi is azért viszonylag már régebb óta ismerjük egymást, és ez teljesen más területről, és ugye, tehát akkor innen van neked ez a fűrjek iránti érdeklődés, tehát már gyerekkorodra visszavezethető, mert ahogy láthatjátok a kameraképbe be van szerkesztve, ugye, hogy a gyöngyvérék ugye egy fűrfarmot hoztak létre, és ugye tőlük direktbe lehet vásárolni fűrtojást, és ez nem csak az emberek egészségének a megőrzését, illetve visszaszerzését, tehát kvázi mint prevenciós élelmiszer, vagy hát egy alapanyag van jelen, hanem úgy hallottam, hogy kisállatok tulajdonosai is előszeretettel keresnek föl benneteket. Még erről is, hogyha egy pár szót mondanál, mert sokan vagyunk kutya és cica barátok, hogy milyen ilyen tapasztalatok vannak még pluszba a fűrtojásra. Ezt én különben nagyon meglepődtünk, amikor elsőnek úgy hívott fel az egyik ismerősöm, hogy egy tréner ajánlotta neki, hogy fűrtojást keressen, és mert hogy a kutyusának ez kellene, és biztos, hogy hatna. És a kutyák különben szerintem nagyon szeretik. Tehát ők a mieink legalábbis, tehát 2 német juhászunk van, és ők jutalomfalatként kapják, minden nap megeszik az 5-öt, mert ugye izületi problémákra, kutyáknál izületi problémákra nagyon-nagyon jó hatás. A saját kutyusunkon vettük észre különben az elsőt. Az, hogy viszik más kutyusoknak, és visszajelzésként az jön, hogy nagyon jó hatással van, sikerült felálljon, jobban mozog, fiatalasabban adja elő magát, akár egy öreg kutyus is, az csak visszajelzés, de a öreg német juhászunk, akinek szegénynek befogadott kutyaként úgy kaptuk már meg, hogy meg volt görbülve a háta, és sántított. És mondták is, hogy lehet, hogy nem sok van neki már hátra. És amikor mi elkezdtük a fűrjezést, akkor keltetéssel is akartunk foglalkozni, aztán nem úgy jött össze, és ott volt 500 tojás, amivel kellett valamit csinálni. És hát mi más? Egyértelmű, megkapták a kutyák. És mire az 500 tojásnak a végére értünk, akkor erre a Panka nevezetű öreg német juhászunk olyan nyílegyenes gerinccel, és semmilyen végtagfájdalommal már nem látszott rajta semmi, mint hogyha fiatal kutya lett volna. És a párom mondta, hogy ha ezt ő nem látja a saját szemével, akkor nem hiszi el, hogy ennek tényleg létezhet ilyen hatása. Jótékony hatása, aha. Így van. Elhangzott, hogy a kutyusnak 5-öt, de nekünk, embereknek mennyi javallott, meg hogy gyerekeknek ezt hogyan lehet, mert nyilván, hogyha nekünk jó, akkor a gyerkőcöknek is érdemes adni egy bizonyos életkor után, de nekik is milyen formában, milyen mennyiségben? Igazából nem bizonyos életkor után, hát igen, mert talán 1 éves korig nem nagyon szokták, de ezt jobban tudják a kisebb gyerekekes anyuk, meg a védőnédik, igen. Az enyém már 5 éves, a kisebbik lányom, és a napi 3-at megeszi, nyersen, tehát ő is szépen beállt a sorba, és eszi velünk a madártejet úgy, ahogy annak a rendje. A felnőtteknek azt mondják, hogy 5. És van ilyen 240 tojásos kúra például, tehát ezt is meg lehet találni a neten. Én úgy gondolom, hogy az, hogy most valaki elkezdi ezt enni, ennek akkor van értelme, hogyha ezt úgymond kúraszerűen, de folyamatosan, tehát beépíti a napi rutinjába. És
és nem megvárjuk, hogy hú, most akkor letelt a 3 hónap, és akkor így vége, de mindenféleképpen a 3 hónappal is már előre jut. 2-3 hét után nyers formában azt mondják, hogy jelentkezik a hatása. Nálunk, hál' Istennek, egyikünknek sincs semmi baj, tehát én nem tudok, mi prevencióként esszük azért, hogy ne kelljen mással szenvednünk majd esetleg a későbbiekben, meg hát adott is. Úgyhogy, de azok, akik már valamilyen, hát ne is mondjam betegséget, olyan szépen fogalmaztál, hogy mondtad? Igen, akiknek kihívásaik vannak. Igen, tehát azoknak mindenféleképpen kitartással hetek, de el lehet kezdeni úgy, hogy nézzük meg, hogy mi lesz belőle. De mindenféleképpen kitartás. És azt mondom, hogy 2-3 hónapnál biztos vagyok benne, hogy az eredmények jobb lesznek. Igen. Mindenféle. Tehát a napi 5. Azt mondom, hogy emberes adag, a párom ő hetet eszik naponta, de ez valószínűleg, hát a test magasságra vagy testtömegre is ugye másképp, tehát több kellhet. 10-nél semmiféleképpen nem szabad többet. Ezt olvastam, nem tudom, tapasztalatom nincs erről, hogy mi túladagoltuk volna magunkat. Lehet ez, feltételezem, mert ahogy a beszélgetés elején elmondtad, hogy ez egyfajta eszencia. És egy nagyon jó kiegészítése lehet az alapélelmiszereinknek, hogyha tényleg ezt bevezetjük, mert amit elmondtál, hogy van benne B12, B1, B2 vitamin, akkor a tokoferol néven, vagy hát úgy mondom, hogy az E-vitamin, mert ugye itt többen ismerik, meg olyan nyomelemek, ami tényleg nélkülözhetetlen az egészséges szervezetünknek a működéséhez. Egy párszor már váltottam erről egy kutatóval szót, dr. Pankotai Tiborral, hogy mennyire fontos a táplálkozás, mert sajnos el lehet azt mondani, hogy minőségi éhezünk, mert már nem tartalmazzák azok a zöldségek, gyümölcsök azt a megfelelő tápanyagot, vitamint, meg nyomelemtartalmat, mint amit mondjuk egy 100 évvel korábban tartalmaztak azok a növények, meg minden, és akkor ebből adódóan ugye nyilván, hogy amit növényeket elfogyasztanak az állatok, akkor így az állatok húsa sem tartalmazza azokat a dolgokat, úgyhogy nagyon nem mindegy, hogy most ha van egy ilyen kis pici eszencia, egy ilyen helyes kis fürtojás, ami nagyobb dózisban tartalmazza ezeket a jótékony anyagokat, hogy akkor talán célszerűbb ebből bevinni, és semmint, vagy ebből is bevinni pluszba tápanyagot. Ha venni szeretnének, akkor hogyan és miként tudnak hozzájutni itt elsősorban ugye a Békés megyeieknek mondom, de hogyha van esetleg messzebbről is érdeklődő, aki szeretne mondjuk fürtojást venni, akkor ezt hogyan teheti meg, hogyan jut hozzá? A Békés megyeiek nálunk minden probléma nélkül és minden mennyiségben be tudják szerezni. Én úgy gondolom, hogy magánfelhasználásra nem tud valaki olyan mennyiséggel előállni, amit nem tudnánk kiszolgálni. Nagyon szívesen és nagyon nagy szeretettel. A telefonszámom az szerintem valahol látszik, tehát bátran hívjanak. Különben a piacon is megtalálható, és most azon vagyunk, hogy minél több bio és zöld boltba eljuttassuk nem csak a fürtojást, hanem aki kevésbé bátor, és azt mondja, hogy jó, nem tudom a fürtojás, talán egy kicsikét meredek, akkor fürtojásos tésztáink is vannak, és megrendelésre füstölt főtt fürtojást is forgalmazunk. Igen. Úgyhogy, és a mindennapra fürtojást a Facebookon egy oldalam van, ahova én rendszeresen információkat teszek fel, például a kúrával kapcsolatban, és ugye az előbb mondjuk nem mondtam, de a gyerekek nagyjából ilyen
De lehet, hogy mondtam. Nem baj. Igen, hát nem Az a baj. baj, annyira sok info, tehát tényleg olyan nehéz ebbe akár 20 percre beleférni, vagy fél órába is, mert nagyon-nagyon sokat tudnék mesélni és beszélni róla, mert hát ilyen fanatikusan szeretem a férjeket. Közben jött itt hozzászólás, hogy néhány bevált receptet szívesen kipróbálná, ezt anyukám írta, de akik ugyanígy érdeklődnének receptekkel kapcsolatban, akkor jól értettem, a mindennapra fürtojás oldalon kaphatnak ugye információt. Igen, én ezt nemrég kezdtem el, és az az igazság, hogy minden nap kint vagyunk a farmon, úgyhogy nem mindig van erőm-energiám. Ötlet van rengeteg, csak ezt ugye fel is kéne tenni. Uh-huh. Úgyhogy a neten is nagyon sok fürtojásos receptet lehet kapni, és azon igyekszem én is, hogy a mindennapra fürtojáson recept is legyen. Azon kívül, hogy ott jótékony hatások, milyen betegségekre jók, mert tényleg ezt még igazából nem is mondtuk, de én most nagyon gyorsan mondjuk sorolnék egy pár dolgot, hogy mi az, ami mondjuk a cukorbetegségek, gyomorfekély, emésztési zavarok, asztma, kifejezetten jó hatással van a tüdővel kapcsolatos problémákra, mondjam így, tehát nem csak betegségek, hanem felmerülő problémákra. Vérszegénység, immunerősítő hatása van. Tehát ezt már rég az ázsiaiak és a kínaiak, igen, ők voltak azok, akik használták ezt elsőnek rendszeresen. Mellesleg Mátyás királynak is a kedvenc madara volt. Tehát ismerős ez itt magyar földön is. A vérnyomásra, keringési zavarokra van pozitív hatással, vérkeringésre, ugye csökkenti a magas vérnyomást, érelmeszesedés, vérszegénység, tüdőbaj, fejfájás. Tehát tényleg azt mondom, hogy majdnem mindenre jó. Hát nagyon jó. Örülök neki, hogy így össze tudtuk hozni, mert most is volt egy kis technikai kihívás, már miért is ne. Igen. Végül is ezt a beszélgetést, és hogy így legalább egy kicsikét föl tudtuk arra hívni a figyelmet, hogy van, elérhető, és hogy mi mindenre tud ez jó lenni, hogyha ezt fogyasztjuk. Említetted, hogy, vagyis hát beharangoztunk egy meglepetést, igen. Ha esetleg azt elmondanád, hogy akik most nézik, akik most nézik, ők most kifejezetten előnyben vannak, ugyanis én tényleg azt szeretném, hogyha sok bátor ember, és nem is kell hozzá, higgyétek el, akkora nagy bátorság, hogy az ember nyersen fogyassza a fürtojást, és arra gondoltunk, hogy az első 10 jelentkező kipróbálásra kap 10 fürtojást. Akkor azért, mert nagyon bátor. Az első 10 hozzászólást író fog kapni gyöngyvértől fürtojást. Tehát hajrá! Nem csak a hozzászólás, hanem az, aki bátor, és azt mondja, hogy ő ki szeretné próbálni. Jó, oké. Tehát felajánlok 100 fürtojást, azt jelenti, hogy az első 10 bátor jelentkező kap 10 fürtojást. Annyit csak, hogy el kell jönni érte. Majd megbeszéljük, hogy mind kapjátok meg. Még annyi, hogy nálad nem csak fürtojást lehet venni, hanem foglalkozol tésztával is, meg nem tudom, hogyha húst szeretne valaki venni, arra van-e mód? A húsra is van mód, az nem állandó jelleggel. Tehát van, amikor 2-3 kilogramm általában szokott lenni, de amikor cserélni kell az állományt, akkor van nagyobb mennyiség, és ez most idén, október-november környékén lesz majd. Az ismerőseim azok tudják, mindig szokták kérdezgetni, és akkor az is majd valamilyen módon én tudatom, hogyha valaki azt is meg szeretné próbálni, különben, mivel a fácánfélékbe tartozik,
vagy a fácánok családjába tartozik, tehát vadhús. És nagyon finom az íze különben, csak picike-picike, úgy kell elképzelni, hogy az öklömnél nem nagyobb, és icipici combja, és főleg hatalmas mellhúsa van. Tehát igazából úgy is hívják, hogy ez egy mellhúsmadár, mert szinte annyi az egész, ami fogyasztható rajta, viszont ez finom. És egészséges. És egészséges is, igen. Igyekszünk, és nagyon figyelünk arra, hogy mit kapnak a madarak enni. Amellett, hogy semmilyen, tehát bio tápszert kapnak, és vitaminozzuk őket, mert azért szükségük van rá, de a vitamin is egy gyógynövényekből főzött vitamin, ami igazából hát kereskedelmi forgalomba kapható, de egy öreg bácsi főzi. Hát hasonló, hát most nem biztos, hogy egy másik nevet kimondhatok, de akkor nem is mondom ki. Az a lényeg, hogy olyan gyógynövényekből van főzve. Igen, de szerintem kimondhatod. Hát a lenkei féléhez hasonlítja a bácsi a főzetét. És ezt kapják a madarak, és beépítik a tojásba. Tehát azt mondom, hogy ezáltal még növelik azt a hatásfokot, amit eleve amúgy is a fürtojás tartalmaz. Közben anyukám kérdezi, hogy a száraz tészta is fürtojásból készül. Igen, képzeljétek el, 30 fürtojás van egy kiló tésztában. 30 darab. És ezek milyen száraz tészták? Levesbetét, vagy milyen jellegű? Igen, próbálkozom. Igazából van mindegyik. A tarhonya meg az orsó a két nagy kedvenc, de szerintem hamarosan lesz spagettink is, mert a gyerekeim nagyon-nagyon szeretik. Ezáltal gondolom, hogy más gyerek is így van. És a cérnametélt az is családi kedvenc, innentől kezdve az is lehet, és a csigatészta. Tehát most jelen pillanatban ennyink van, majd meglátjuk, hogy sikerül ezt tovább esetleg növelni a palettánkat, ahogy van rá igény. De mindegyik 30 fürtojásból készül, és hát úgy, hogy én 33 fürtojást viszek, nem én készítem, tehát nem én gyúrom a tésztát, hanem ezt egy olyan, hát kis családi vállalkozás, akik ők szépen fogják és feltörögetik a tojást, és megcsinálják. Ők értenek hozzá. Tehát az volt a cél, hogy az én fürtojásom legyen benne, már azt tudom, hogy mi van, viszont a tészta meg jó minőségű legyen, és én nem értek ahhoz, hogy én ezt megcsináljam. Nagyon jó. Tehát akkor itt is, hogyha minőségi táplálkozás felé hajlik valaki, akkor tudom ajánlani ezt a száraz tésztát. És külön kiemelném a füstölt fürtojást, aki megkóstolta már, az 10 ujját megnyalta utána. Jó hangzik. Hogyha valaki messzebbről szeretne vásárolni, van-e lehetőség arra, hogy hozzájusson tőletek? Tehát postáztok-e magyarul, vagy hogy... Hát még nem postáztam. A járványhelyzet az egy kicsit bonyolítja így az életünket még, de... Még nem postáztam. Hát az az igazság, hogy azért ez egy tojás. Bár nagyon jó tojástartónk van, de nem tudom én ezt így garantálni. Valahogy majd kitaláljuk, hogyha a környékén nem találjuk. Elég sok helyen lehet már fürtojást beszerezni különben. Jó, rendben. Vagy esetleg, hogyha nagyobb tételben vesznek. Jó, oké. Nem tudom, esetleg van-e még valami... Hány jelente látod? Hány jelentkező? Igen, mert már látom. Nagyon kíváncsi vagyok. Radocsai Évi már szólt. Barát Jánosné köszönti nekünk. Igen. Igen. A többiek még csendben vannak, lehet, hogy nem hallották, vagy most csatlakoztak be, mert per pillanat 52-en vannak velünk. Szóval az első 10 bátor jelentkezőnek Gyöngyvér ajánlott fürtojást kipróbálásra, és akkor ott nála át lehet venni a farmon. A farm az amúgy hol található? Az Békés Csaba mellett van, de Marikának például Gyulára el tudom juttatni.
Jó, nagyszerű. Tehát akkor itt a megyében ez azért úgy helyek közel megoldott. Jó, még egy kérdés, hogy mondtad, hogy tervezel majd valamilyen akciót pluszba, ami majd kitart esetleg májusba? Igen. Mert hogy hát úgy gondoltam, hogy egy kicsikét pörgessük meg. Azt mondják, hogy így most sok minden leállt, és ez tény, így van. Attól függetlenül kell enni, és nem is mindegy, hogy mi az, mit eszünk. És én úgy gondoltam, hogy a fürtojásos tészták mellé, tehát aki vásárol fürtojást, az 20% kedvezményt kap a tojásra. A tojásra. Jó, rendben. Ez egy májusi akció lesz. Jó. Tehát mostantól kezdve május végéig. Jó, és akkor egy feltétel... Jó, ezáltal hát, ha egy picikét ezt is majd előrébb tudjuk, hogy tényleg fogyasszuk ezt a fürtojást. Jó, oké, rendben. Örülök, hogy beszéltünk, hogy ha van esetleg majd kérdés, hozzászólás bármilyen fűrjes témával, akkor kereshetitek Gyöngyvért a Mindennapra fürtojás oldalon, vagy esetleg ha Messengeren írnak neked, mert ott is elérhető vagy, meg a feltüntetett telefonon bárki hívhat. Így van. Örülök, jó, viszont a jelentkezéseket azt meg hozzád a csoporton belül majd te fogod számolni, igaz? Tehát, hogy azok odaérkezzenek be hozzád. Itt alatt a hozzászólásoknál. Jó? Jó. Ott a legtisztább, mert ott látja mindenki. Jó, akkor... Jó, csak azért, mert nem szeretném, hogyha rajtam maradna az a 100 darab tojás. Biztos, hogy nem fog. Remélem, és legyetek bátrak és próbálkozzatok. Örülök, hogy beszéltünk. Nyugodtan. Szép estét. Én is. További szép estét mindenkinek. Hello, sziasztok! Sziasztok!